A napokban jelentették be az Anycubic Cobra 3 Max-et, talán kíváncsi vagy, milyenek a legfrissebb tapasztalatok a kisebb változatával kapcsolatosan. Vajon a Cobra 3 Ace Combo vagy ennek új Max változata a tökéletes többszínű nyomtató a számodra? Ebben a videóban megnézünk mindent, a kicsomagolástól az aranyos kis nyomtatásokig, hogy kiderüljön, megéri-e ez a gép az időnket és pénzünket. Lesz néhány tippem a többszínű nyomtatás optimalizálására, és persze megismerjük egy nyomtató erősségeit és gyengeségeit. És még az is kiderül, hogy mire jó ez a tákolmány mögöttem. Mindez pedig egy olyan személyvel, aki többnyire Sovol 3D nyomtatókat használ. Ha most találkoznánk először, a nevem Gergő, és üdvözlünk a Gergő Print 3D-n. Ez az én csatornám, ahol együtt felfedezzük a 3D nyomtatás és lézervágás világát, gyakran a kis unokaöcsémmel. Ezeket a hálaadási ajándékcsészéket nagyon köszönjük a Sovolnak. Mint mindig, fejezetek segítik a navigálást, és a fordításra kész feliratokba sok munkát fektettem. Spoiler, ez nem Sovol. Még szeptemberben pletykák keringtek egy új Sovol Ace készülékről. Az Ace névből arra következtethettünk, hogy talán ez lesz a régóta várt többszínű kiegészítőjük. Körülbelül ugyanebben az időben keresett meg a geekbuying.com, hogy újra egy általuk forgalmazott 3D nyomtatót tesztelhetek. A Sovol színes kiegészítőjére számítva a Geekbuying-tól az Anycubic Cobra 3 és a hozzá készült Color Engine Combo-t kértem, vagyis az Ace-t, hogy összehasonlítsam a két színes rendszert. Amikor viszont kiderült, hogy a Sovol Ace egy frissített SVO6, a Cobra 3 Ace Combo lett az első és egyelőre egyetlen többszínű nyomtatóm. Előre elmondhatom, ez a 3D nyomtató bár nagyon sok jót kínál, de van egy aspektusa a Chidi és Sovoljaimnak, amit most még jobban megbecsülök. Kibontva, összeszerelve. Ennek a nyomtatónak a kicsomagolása és összeszerelése gyerekjáték. Szó szerint a munka nagy részét kis unokaöcséim végezték, csak egy kicsit kellett segítenem. Mindent gondosan be van csomagolva, és könnyű az egészet összeállítani. A portál előre összeszerelve érkezett, így még azt se kellett nekünk összerakni. A nyomtató fejrögzítése is elég könnyen ment, bár a teflon csövek befűzésével azért bíbelődtünk kellett az észettség és a nyomtató között. Ebben többet segítettem. Az építési minőség robosztus, és nagyon tetszik, hogy a gép méretéhez képest milyen nagy a nyomtatási térfogat. Chidinek lenne mit tanulnia. Viszont a kábelvezetésen volna mit javítani, legfőképp a kiegészítők, az Ace modul és a kameratartó és a gép között. Mindkettőt sokkal jobb lenne, ha a nyomtató hátuljába vagy oldalába csatlakoztathatnánk, ahogy azt sokan mások is javasolták. Amikor először bekapcsoltuk a nyomtatót, hát nem tudott betöltődni, de ahelyett, hogy a képernyőre írt volna valamilyen érthető hibaüzenetet, csak többször sípolt. Némi próbálkozás után azért rájöttünk, hogy az USB Type-C extruder vezérlő kábel volt nem jól bedugva. Amint ezt megigazítottuk, már minden tökéletesen működött. Ez a nyomtató meglehetősen csendes. Szerintem nem is hallatszik, pedig be van kapcsolva itt mellettem. A ventilátorok és a mozgatórendszer még működés közben se csapnak nagy zajt. Színek. Rögtön nézzük is a legfőbb képességét, a többszínű nyomtatást. Igen, ismertek talán, hogy mennyire szeretek több színnel nyomtatni, még akkor is, amikor a színeket kézzel kellett váltani. Több korábbi videómban mutatom ezt a technikát. Egy ilyen több anyagos nyomtató persze szintet lép ebben. Az egyik színről a másikra váltás során ez a nyomtató és a Color Engine zökkenőmentesen működnek együtt. Nagyon jó nézni a folyamatot, ahogy a nyomtatófej balra mozdul, hogy megnyomja a filamentvágókart, azután jobb szélre megy, hogy magához ráncsa a mágneses ürítőtálcát, az észettség kihúzza az előző színt, és láthatjuk, az új színt betolja az extruderbe, elegendő filamentet nyom ki a fúvókán keresztül, amíg az új szín meg nem jelenik, és ezt kedvesen csak kakinak szoktuk hívni. A tárgyhűtő felpörög, hogy megszilárduljon a hulladék, majd a nyomtatófej visszaindul, hogy folytassa a nyomtatást, ettől a mágnes elenged, és a rugós mechanika kilövi a kis kakit egy csúzlihoz hasonlóan.
kaki vödröt nekünk kell biztosítanunk, valószínűleg készítek majd valami szebb lézervágós megoldást. Az öblítési mennyiség beállításától függően, ami egy kicsit el van rejtve a nyomtató menürendszerében, ez a folyamat még egyszer megismétlődhet, hogy ne legyen színkeveredés. Meglepő, hogy mennyire zökkenőmentes és megbízható ez a színváltási folyamat. 2 hét tesztelés során sok ezer színváltás, egyetlen hibát se tapasztaltam ebben. De a többszínű nyomtatás azért nagyon pazarló, ha nem vigyázunk. A melléktermék hamar felgyűlik, főleg ha még törlőtornyot is használunk. Néhány optimalizálási ötlet, érdemes több példát nyomtatni egyszerre, hiszen a színváltások száma így a melléktermék számától a melléktermék nem lesz több. Érdemes beállítani, hogy kitöltésbe öblítsen, sőt, ha lehet, jelöljünk ki egy öblítő objektumot a szeletelő beállításaiban. Az egyszerűbb daraboknál, mint ez a Jordan érem, úgy jó fordítani a modellt, hogy a színváltás csak a legalsó vagy legfelső rétegeken legyen. Itt megúsztuk mindössze 7 színváltással, vagy ennél a Luther szívmedálnál csak 14 színváltás kellett. Egy ilyen automatikus színváltó akkor is hasznos, ha hagyományos 2 vagy 3 színű modellt nyomtatunk, amelyek kéziváltással is lehetségesek voltak, de egy automata színváltóval persze sokkal kényelmesebb. Teljesen önjáró? Egy kicsit előre szaladtunk, az összeszerelés után első lépés mindig a kezdő kalibráció, de ez a nyomtató ezt mind teljesen automatikusan végzi. Z-eltolás, ágyszintezés, rezgéskompenzáció, rezonanciavizsgálat, amit csak akarsz. Ez fantasztikus kezdőknek, semmit se kell manuálisan csinálni. Még arra is van lehetőség, hogy ezeket a kalibrálási lépéseket minden nyomtatás előtt elvégezze a nyomtató magától, ami nagyon hasznos lehetőség nagyobb nyomtatások előtt. A filament kifogyásérzékelő egy másik életmentő funkció, ami jól működik. A nyomtatás automatikusan szünetel, sőt, még több azonos színű tekercs egymás utáni betöltése is lehetséges. A mesterséges intelligenciás hibak észlelés viszont kétesélyes. Volt alkalma, amikor komoly anyagpazarlást akadályozott meg azzal, hogy leállított egy sikertelen nyomtatást, de sok félreérzékelés is történt, ami viszont látható nyomot hagy annál a rétegnél, ahol szüneteltette a nyomtatást. Úgy fordítsuk a nyomtatót és a kamerát, hogy ne vegyen fel mozgást a háttérben, és érdekes, hogy a telefonom kamerafénye is hamis észleléseket okozott. Úgyhogy végül kikapcsoltam az AI érzékelést, amikor filmezni terveztem a nyomtatást. Moddolom, mert szeretem, de megint egy kicsit előre szaladtunk, egy kamera szükséges az MI érzékeléshez, a távfelügyelethez és a gyorsított felvétel készítéséhez, ennek ellenére nem alapfelszerelés, ami elég meglepő, hiszen nem lett volna nagy pluszköltség. Az Anycubic hivatalos kiegészítőjét rendeltem meg, de a webáruház által javasolt modell helyett egy másik rögzítőkart nyomtattam hozzá, Darren 3D Print modellje sokkal jobban állítható, bár a kábelek elvezetése itt is elég zavaros. Kicsit személyre is szabtam DuckDuckCAD kihajtható képernyőborítóját, ami véd a portól és a véletlen érintésektől, sőt ennél tovább is mentem, és megterveztem és kinyomtattam egy teljes porvédő rendszert a sínek, véhornyok védelmére mindhárom tengelyen. Szeretettel ajánlom a Szovol fúvókákról szóló videó második felét, ahol megmutatom a teljes tervezési folyamatot. Még 3D szkennert is használtam. A nagyobb nyomtatómon nyomtattam, de ezek mind ráférnek a Cobra 3 tárgyasztalára is. Nyitott keretű nyomtatóknál ezek a porvédők véleményem szerint nagyon hasznosak a védtelen, zsírozott rudak, sínek és kerekek borítására. Ez egy egyszerű kis fejlesztés, ami viszont rengeteg karbantartást megelőzhet. Az utolsó egyszerű módosítás, amit terveztem, ez a védő, amely jobb oldalon bepattan a tárgyasztal alá, és megakadályozza, hogy filament darabok bejussanak az Y-tengely kerekei alá. A Mikulás sapkák nyomtatása során jelentkezett ez a probléma először, iszonyatos rétegcsúszást okozva. Hozzáadtam ezt a modellt is a porvédő CAD 3D projektemhez, link a like és a feliratkozás gombok alatt.
Ha tetszik, amit csinálunk, kérjük, használd ezeket a gombokat a kis haranggal együtt, hogy ne maradj le egyetlen frissítésünkről sem ezzel és a többi nyomtatóval kapcsolatosan. Köszönöm, ha megtetted. A nyomtató viszonylag kicsi, de az észettség miatt azért elég nagy a helyigénye. Hová tehetjük? Először persze az irodában állítottuk össze a nyomtatót, és összes új eszközhöz használt kihajtható asztalomon, de egyre nagyobb kihívást jelent állandó helyet találni számára a stúdiószobámban. Úgy csökkentettem a helyigényt végül, hogy egy kis asztalra téve a nyomtató felé emeltem az észettséget, magát a nyomtatót pedig a padlóra tettem, vagyis alig magasabbra, mint a padlószint. Azt hiszem, hogy ide már nem fér be több nyomtató, de persze ezt gondoltam a Cobra 3 elhelyezése előtt is. Elég zsúfolt, mégis minden eszköz hozzáférhető, és mindegyiknek megvan az egyedi funkciója. Különböző méretű fúvókákkal felszerelve, 0,2-től 0,8 mm-ig, burkolt nyomtató, ABS nyomtatáshoz, és most ez a legújabb tag a többszínű nyomtatásra. A szeletelő háború. És ezzel térjünk rá a szoftverhelyzetre. Az Orca-ból fejlesztett Anycubic Slicer Next elég intuitív és kezdőbarát. Jól integrálták az észettséggel, zökkenőmentes anyagbeállítás és színkezelés. Azt kell, hogy mondjam, hogy a gyári beállítások sokkal jobban vannak hangolva és simábban futnak, mint bármelyik Sovolomé vagy akár a GDQ-ban Pro beállításai. És a felhő alapú nyomtatási funkciók, amik például a mobil alkalmazás értesítések, az AI Spaghetti érzékelőjéről, vagy a nyomtatás befelezési érzékelések nagyon hasznosak. Az ACE modul színillesztő rendszere a szeletelőben egyenesen varázslatos, és pillanatok alatt színezhetjük ki a nyomtatni valónkat. Persze azért ki kell tanulni, de talán majd egy későbbi videómban bővebben megnézzük majd még. Összességében ez mind nagyszerű kezdőknek. Ennél a pontnál azért nem minden rózsás. Az Anycubic elég szigorúan zárt szoftveres ökoszisztémát hozott létre, jelenleg napra készen tartják, szinkronban a fővonalbeli Orca Slicer legújabb funkcióival, de vajon meddig tart ez a támogatás? Nem ideális, hogy be kell jelentkeznünk a felhő alapú nyomtatási szolgáltatásukba, és ezt csak egyetlen példányban tehetjük meg egyszerre. Nekem nagyon hiányzik, hogy nem tarthatok nyitva több szeletelő ablakot. De le lehet tölteni Orca profilokat is, de a vezeték nélküli nyomtatás hozzáférés csak a saját szeletelőjükből lehetséges is. Miközben a nyomtató belül a Clipper módosított verzióját futtatja, nem biztosít szabványos webfelületet, mint például a Mainsail. Így nem lehetséges a speciális beállítások, vagy az ABLMS adatok, hőmérséklet és rezgéskompenzációs rezonancia grafikonok se. Haladó felhasználók számára, akik szeretik a finom hangolást, printer CFG módosításokat, vagy makrok hozzáadását, hát ez hamar frusztráció forrása lesz. És a belső adatokhoz való hozzáférés nélkül én se tudok most objektív összehasonlítást végezni a többi nyitottabb nyomtatóival. Hardware? Szilárd? Igen, a hardware tervezés összességében szilárd. Gyors összeszerelés, konzisztens első rétegek, könnyen hozzáférhető szívfeszítő tekerők, és nagyon örülök a csatolt Z-oszlopoknak, amelyek megelőzik a portál kalibrációs problémákat. Mit gondolsz? Ugye egy kicsit még hasonlít is az én T300 továbbfejlesztésemre. A nyomtató ágy és a fúvóka gyorsan felmelegszik, és a tárgyhűtés elég erős a kiváló minőségű nyomtatáshoz, a mozgásrendszer gyors és feszes, és a színes motor nem csak a négy tekercs adagolását végzi, de egyidejűleg képes szárítani is őket. Egy visszatérő problémát találtam azért, az ágytapadás még többféle mosogatószeres és izopropilalkoholos tisztítás után se volt megfelelő. A PI lap kétoldalas, ami pozitívum, de vékonyabbnak tűnik, mint amit a Sovol lapoknál megszokhattunk, sem mágnes se tart túl erősen. Hamarosan részletesen beszélünk a tesztnyomtatásokról, de azt hiszem, a törlőtorony gondjaim is ebből erednek, amik általában az egyik sarokba kerülnek, ahol a leggyengébb az ágytapadás. A hőmérséklet eloszlás elég egységesnek tűnik, de mivel még egy egyszerű ágyhálós grafikonhoz sincs hozzáférésünk, nincs igazán megfelelő eszközöm, hogy kinyomozzam a további okot.
Nyomtatott dolgok. Ennek ellenére az eredmények magukért beszélnek. Az első nyomtatás egy 14 perces 3D Benchy, ami előre szeletelve jött a USB meghajtón. Meglepően kiváló minőségű lett, főleg ennél a sebességnél. Ezeket a bolygóműves modelleket is nyomtattam, amiknél fontosak a pontos tűréshatárok, ezek is remekül sikerültek. A többszínű tárgyak, mint ez a Pikachu figura, szuper élénk lett, pedig több száz színváltás kellett hozzá. Van egy kis színkereszt szennyeződés, de ez annak köszönhető, hogy megpróbáltam csökkenteni az öblítési mennyiséget 0,4-re. A Pokémon golyónál megemeltük 0,7-re, így ez még szebb lett, bár itt még a törlőtorony kikapcsolásával kísérleteztünk. Herkulesi, vagy még inkább sziszifuszi küzdelem volt a törlőtornyok állva tartása a korábbi nyomtatások során. Egy másik tanulságos nyomtatás, ez a kacsafejes fejhallgató akasztó volt, amivel lecseréltem az 5 évvel ezelőtt még az öreg Manhao nyomtatókon nyomtatott egyszínű változatot. Amellett, hogy itt is a törlőtoronnyal kellett harcolni, itt még szörnyű Z-sávos hibák is jelentkeztek. Ezek nem érintik az akasztó funkcióját, de azért elég kiábrándító eredmény egy 11 órás nyomtatás után, ami 386 színváltást tartalmazott, és a kakik súlya nagyobb, mint maga a modell. Mi volt az ok? A Z-tengelyen levő POM-kerekeket újra kellett volna állítani az első 20 néhány óra nyomtatás után. Beállítottuk őket összeszereléskor, de a POM-kerekek hajlamosak az első pár nyomtatás során bekopni. Kinyomtattam egy próbatornyot az excentrikus anyák újraállítása előtt, majd után. A hatás nyilvánvaló. Ha segítségre van szükséged a POM-kerekekkel kapcsolatosan, ebben a korábbi videómban részletesebben beszélünk róla. Neked való? Mi a tanulság? Az Anycubic Cobra 3 Combo kiváló bevezetést kínál a többszínű nyomtatás világába, megbízható automatizálási funkciókkal, amik kifejezetten kezdőbaráttá teszik. Ez a második nem szovol nyomtatóm, sok mindent lehet szeretni benne, de azért ezután én még jobban értékelem a szovol nyílt forrású elkötelezettségét. Ha már van nagyméretű és funkcionális tárgyakhoz való nyomtatód, a Cobra 3 Combo megnyitja számodra a kreatív, dekoratív nyomtatás lehetőségét. Ha ebben a nyomtatóban gondolkodsz, a geekbuying.com jó beszerzési forrás, gyorsan szállítják helyi, német, lengyel, európai raktárból, sőt, kedvező áru filament csomagokkal kínálják, amikre szükséged is lesz, ha beleveted magad a többszínű nyomtatásba. Áraik versenyképesek, és a videó leírásában található kuponkódokkal még tovább is tudod csökkenteni őket. Biztosak lehettek benne, hogy még előkerül ez és a többi nyomtatóm és lézergépem a jövőbeni videóimban. Sokan kérték, hogy csinálják egy második részt a Sovol SVO 8 T300 fúvóka videómhoz, úgyhogy ez lesz a következő 3D-s nyomtatásokkal kapcsolatos videóm, és már készül a harmadik videó a Monport CO2 lézerről, remélem mindkettő sokaknak fog tetszeni. A Chiditech Q1 Pro továbbra is szépen működik. Ebben a videóban beszélek az eddigi tapasztalataimról, és ez a másikat is érdemes megnézni, ha eddig nem láttad volna. Mert ezek mind segíteni fognak a 3D nyomtatásba, azaz GoPrint 3D. Búcsúzom egy újabb GergoPrint 3D videó végén. Jó szórakozást!